Szép jó estét mindenkinek, szevasztok, Gábor vagyok, és ti a TechBarátot nézitek, üdvözlök mindenkit, kifejezetten Haruno Sakurát, vagy Sakirát, szia, tudom, Sakira, Sakura, üdv neked is, örülök, hogy örülsz. Hát próbáltam egy kicsit korábban kezdeni a streamet, igazából egy órája kéne, hogy menjen. Ugye The Testament of Sherlock Holmes a mai játék, ami ugye debütálás, és sajnos nem időrendi sorrendben haladtam a Sherlock Holmes-os játékokkal. Az ezt megelőző Sherlock Holmes-os játékokat nem fogom játszani, ezt így most leszögezem. Viszont miután ugye befejeztem a Crimes and Punishments-et, illetve a The Devil's Daughter-t, utána jöttem rá, hogy még igazából a Crimes and Punishments előtti, az a The Testament of Sherlock Holmes, az még úgy nagyjából hasonlít arra, most arra a játék menetre, arra a logikára, amire ugye a másik két játék épült, amit már ugye látottatok itt korábban, illetve a Watch csatornán is vissza tudjátok nézni YouTube-on. És hát ezért ugrottam igazából vissza, és vettem meg tulajdonképpen 1-2 euróért, tehát nem volt így drága játék, és már el akartam indítani, hát ma szülinapi buli volt, az e-sport egy tévének a születésnapi bulia, Isten éltesse ezután is az e-sport egy tévét, illetve minden ott dolgozó kollégát. Amúgy nagyon jól éreztem magam, megismertem személyesen egy csomót dolgozó embert, nyilván azokat is, akiket már mondjuk streamen keresztül láthattunk, vagy hallhattam játékban. Úgyhogy tök jó volt velük találkozni, és azért valamennyire szerintem, hogy a végére úgy én is így eleinte egy kicsit ilyen sziasztok, én vagyok a TechBarat, és akkor ott így el voltam a kis üdítőmmel a sarokban, vagy szembe a falnak, és ott így álltam. Na jó, nem, nyilván nem, de azért nyilván az elején így mindenki beszélget mindenkivel, akik már persze ismerik egymást, és akkor meg így hello. Aztán úgy menet közben igaz, hogy volt ilyen sörkostól, amihez ugye nem tudtam hozzászagolni, mert ugye nem iszom alkoholt, de a társaságnak egy része nem vett ezen részt, és akkor azok is kicsit így odébb tudtak vonulni, és akkor tudtunk ott dumálgatni, meg poénkodni, és jól érezni magunkat. Aztán jött pizza, stb. Tehát úgy valahogy így alakult az este. És mégis 9 óra után hazaértem, és mindenképpen akartam streamet indítani. El is indítottam ezt a csodálatos játékot, már most tetszik, és nem indult el. És akkor elkezdtem így nyomozni, hogy így mi a tök lehet. Magát a játéknak az exe fáját próbáltam indítani, akkor kiírta, hogy valami DLL fáj hiányzik, és kiderült, hogy az Nvidia Physics X nevű programja, illetve annak egy DLL fájja hiányzik a gépről. Amit ugye alapvetően a Steam-es játékok minden olyan úgynevezett prerequisite, tehát ilyen szükséges előfeltételt ugye telepítenek általában, ami adott játéknak futtatásához szükséges. Na most ennél a játéknál ez nem így volt, és akkor megtaláltam a játéknak a telepítésében, a telepítői könyvtárában, a support mappában a physicsnek a telepítőjét. Volt 2 fájl is, mind a kettőt felraktam, ugyanúgy nem indult el. Na akkor jó, leszettem mindent, mert úgy voltam, hogy akkor ezt is leszettem a picsába, elindítom a streamet, aztán lesz mondjuk, mit tudom én, Counter-Strike, vagy Fall Guys, vagy valami. És mondom, jó, adok neki még egy esélyt, mert ugye a játéknak a könyvtárában egy régebbi physics verzió volt, hát mondom, lehet, hogy kijött azóta új. Hát annyira új, hogy igazából 2019-ben adták ki a legutóbbit, de az még mindig újabb volt, mint az, ami a játéknak a könyvtárában volt fellelhető. Mondom, jó, letöltöm, fölrakom, újraindítottam a gépet, fölraktam, rányomok így az indításra, és egyből megjelenik a játék, mögöttem láthatjátok is. Ott van, úgyhogy tényleg utolsó utáni szalmaszába kapaszkodtam bele, és végül is sikerült. Na, úgyhogy most ez fog következni. Köszönöm szépen, amúgy jól vagyok, kicsit fáradtan. Hát most valószínűleg a fáradtságot ezt látni fogjátok rajtam, mert azért nagy zaj is volt, tehát ugye sok ember volt. Jó volt a hangulat, de hát így azért agyilag ez lesz volt, meg hát nyilván munka után mentem, vagy rohantam oda. A meleg is azért, és akkor válaszolva arra a kérdésedre, hogy telik a nyár, az is amúgy abszolút, eddig legalábbis jól, hát nyilván munkával még, jövő héten szerda délután, illetve kora este munka után megyek egy kisebb nyaralásra, Révfülöpre, ilyen kempingezős helyre. Egészen vasárnapig leszek ott, úgyhogy azt már kíváncsian várom. Bátyámékhoz fogok becsatlakozni, akik már ma lementek, és ők ott lesznek egészen jövő hét utáni hétvégéig, tehát igazából ők 2 hetet lesznek ott a gyerekeikkel, úgyhogy meg az egész családdal, meg ismerősök is lesznek ott, meg hát ugye én megyek majd jövő héten egy pár napra le. Na, remélem, hogy nektek is, amúgy neked is jól telik a nyár, különböző programok vannak már betervezve, bulik, koncertek, lazítás, nyaralás, kinek mi. A hangot még gyorsan, közben azt ne felejtsem el, azt meg kell oldanom, mert az nem volt meg. Jaj, a hajam az közben így lóg, szóljatok, jó, most már nem lóg a hajam.
Pillanat, azt mondja, hogy hang. Ja nem, az át kéne váltanom. Igen, és most elvileg még nincs hang. De mindjárt lesz. The game, ott van. Ok. És elvileg van hang, így van, látom is. Ti is látjátok, ha minden igaz. És magyar nyelvű játék, tehát nem kell semmit sem eltenni, valami lokalizáció volt a Steamen belül, de azért nem álltogattam rajta semmit, úgyhogy alapból ugye a magyart, mondjuk magyar nyelvű a Steamen. Ez az végre live, igen, milyen jó, ugye? Én is örülök nagyon neki. Ó, hát üzenet visszavonva, nem kell visszavonni, hát láttam, hogy el kell menned aludni. Ha menni kell, akkor menni kell, ez ilyen sajnos, de örülök, hogy itt voltál. Jött helyetted Arni, úgyhogy Arni igazából vált téged, és akkor lesz nézem, úgyhogy Sakura, ne aggódj, itt mindig lesz valaki, aki vigyáz rám, és az őrző szemeit majd rám fogja vetni, meg a pillantását, úgyhogy illetve magára a játékra, ami amúgy majd visszanézhető lesz a YouTube-ról, innen a VOD csatornáról, tehát hogyha lemaradtál róla, vagy lemaradsz majd róla, akkor nem, akkor sem maradsz igazából le, csak magáról az élő részéről vissza lehet majd hamarosan nézni. Na, úgyhogy megszenvedtem vele, mire ez elindult, mert mondom Nvidia Physics, ugye nekem AMD konfigom van, de föl lehetett rakni, de nem mindegy, hogy melyik verzió, úgyhogy szóval igazából egy órája menne ez a játék, csak hát most itt elvaszagodtam, meg rengeteg fórumböngész és ilyesmi. Ugye számítógép, tehát PC-re restartok, mert minden egyes ilyen install után restartot, jó, oké, és úgyhogy el voltam velem, jó éjszakát. Tudom, hogy nem Shakira tudok olvasni, Sakura, jó éjszakát kívánok neked is Sakura. Oké, még kacsintok is. Köszönöm szépen, nagyon kedves tőled. Jó, hát akkor igazából remélem a hajam az jó, az továbbra is jól, próbáltam így bevizezni, mert meg kéne mosni, de arra már nem volt időm, meg ezt majd holnap. Szóval, ez a játék elvileg ugye 2000, vagy gyakorlatilag 2012-ben jött ki, és kicsivel a grafikája az mondjuk gagyibb, mint a Crimes and Punishmentsnek, de ahogy elnéztem azért a logikája, illetve a játék menete, az hasonló, kicsit másképp vannak megoldva ezek a következtetések, tehát nem olyan háttér jelenik meg nem ilyen kis tuccok, ilyen, nem tudom, ilyen embriószerű valamik, hanem valahogy valamilyen füzetbe kell így beleírogatni, vagy valamit ott kell így összekötögetni. Ott is vannak ilyen következtetések, tehát abszolút, ahogy így benéztem a gameplaybe, csak egy-két dologba így beletekertem, szerintem abból, meg ebbe is vannak csodaszép jelenetek, tehát ilyen halál, vagy ilyen hullák kibelezve, vagy na jó, nem kibelezve, de mit tudom én, ilyen sebekkel, meg vér folyt ki mindenfelé, úgyhogy lesz itt, tehát aki vacsorázott, az, hát az nem tudom, az készüljön fel rá, hogy hát remélhetőleg már a vacsi az lement, és most már nem fog visszajönni. Aki még most tervezi stream közben, az jó gondolja át, mert nem biztos, hogy annyira tetszetős lesz, bár ugye régebbi játék, tehát annyira nem élethű a grafikája, de hát na, lehet, hogy valakinek azért mégiscsak kicsit a gyomrát föl fogja forgatni. No, de akkor ennyi. Nem szakuram! Ha én még azt nem tudsz olvasni. No. És ugye magyar nyelv volt alapból, annyit csináltam már, ja igen, semmilyen videó vagy ilyesmi nem volt, tehát így Frogwares, és utána ez a kép így fogadott, tehát hogy így kb. Ennyi volt úgyhogy most nem indítom emiatt újra a játékot. Irányítást azt is kicsit állítgattam, mert itt alapból, hát itt mondjuk van ilyen leltár, párbeszédek, tehát ugye izében az volt, hogy a tabbal megnyitottam a füzetet, és akkor ott a tabok között tudtam lépkedni. Itt majd lehet, hogy nyomogatnom kell a dolgot, de mindegy, a B a következtetés, az M ugye a térkép, ezek ugye eddig is így voltak. A dokumentum azt a T-re állítottam, na mindegy, a leltár az a tab. Nem tudom, hogy tárgyak azok mi a töknek kellenek, mindegy. Hát ugye izére, YX-re berakjuk. Ja, a Z, jó, oké. A hatodik érzik ugye az F, mert az a későbbi játékokban is az F-en volt, ugye amikor megpróbálja elképzelni, hogy mi történik. Az R-re raktam a cselekvést, szerintem az jó, a futás left shift, az is oké, és a WASD-vel kell irányítani. No, hát akkor kezdjük is el szerintem. Új játék, ez is megkérdezi, nem tudom minek, mindegy. Na nézzük. Szerintek, hogyha túl hangos vagy halk, mert akkor tudok rajta variálni.
Már kezdődik, ez mindjárt gyilkossággal indul. Sejtem, ez zene. Ja, ez egy gyerek. Tehát... Gyerekgyilkos... Na jó, nem, az durva. Mit kerestek fönt? Hát apátok megmondta, hogy... Ezek nem beszélnek? Ez olyan lesz, mint a izé volt a Legóban, még az első Legóban, ez Hát de csak beszélnek, hogy volt olyan egy felirat. Hát gondolom a felnőttek beszélnek itt. Na. Hát de ezek... Na azért, végre már dumálnak, nem... Beszélj már rendesen, ahogy megtanította... Anulu, ne papu. Az a izé, ja meg ott a Sherlock Holmes, a izé, az a Watson doktor. Babu. 5 éves vagyok, azt ilyen... Na... Hát igen. Hát remélem, hogy nem a gyerekekkel fogunk játszani, mert ez így... Na. Na végre már második gyerek is tud beszélni, akkor már csak annak kéne megszólalnia az Abigye. Egy kalózokról szól, de hogy kalózokról? Nem hallottál a Sherlock Holmesról? Oh, start from the beginning, not the middle. And so I decided to pick up my pen to relate the most disturbing episode of my life thus far. It all began early one morning in 1898, when Sherlock Holmes invited me to accompany him on a visit to the Marquis of Conyngham. Na, akkor a Watson doktor írja. Ez az. Ő még az igazi Sherlock Holmes. Már ugye az újban, ami ugye a Devil's Daughter... We can now go and inform the Marquis that we have found the Samoan necklace, and very much faster than Inspector Baines, too, which pleases me. Have you really solved the theft, Holmes? And so quickly? I have indeed, Watson. And believe me, it was completely unnecessary to spread out all over London, as our friend Baines thought was best. He likes to boast that his methods are equal to mine, but once again the outcome... Igen, ugye ő volt a Crimes and Punishments-ben, ugye a karakter is, bár a Devil's Daughter-ben is ugye a karakter az ő volt, ugye a hangja más. Nekem ez a hang is amúgy bejött, viszont a másodiknál, a Devil's Daughter-nél már sokkal jobban illett azokhoz az akció jelenetekhez, meg ugye ahhoz a pörgős, a dinamikához a másik hang szerintem, mert itt ugye nagyon ilyen kimér. There lies the difference. It is a matter of course. Maga volt szó hülye álltok, nézd. In the middle of the night, when everyone is fast asleep, the service bell within that room rings out and alerts the servants. They dress quickly and come running, but the door is locked and there is a strong smell of burning from within. A few seconds later, the master of the house himself, the robbed Marchioness's husband, the Marquis of Conyngham, arrives and unlocks the door using the sole key. A fire has started inside the room, but they have managed to arrive in time to put it out. It is at that moment that the Marquis realizes that the famous Samoan necklace, which had been safe within its glass cabinet only a few hours earlier, has now disappeared. In order to explain, let us confirm my theory before the arrival of Inspector Baines. Na ez tényleg a hülye gyereknek van, várjátok, hogy kihajolok, hogy megpróbálom eltüntetni magam. Ahhoz, hogy körülnézzen, ezt kell használnia. Csak az egér. Hűha, várjatok, érzékenységet kell, ez nem jó. Not good. Not good. Aha. Ezt vegyük följebb. Azt hiszem itt volt valahol középen. Minden játékban le kell vennem, sőt majdnem a minimumra, mert kiban. Na ez most kivételesen nem érzékeny. Remélem, hogy nem kell játék. Jó. Folytatás. Hát... Nem tudom, ez is... Picsába várja be. Na, ezt meg akkor nagyon föl kell venni. Így. Így. Hát ezt szerintem ez ugyanúgy mozog. Nézze meg a betört vitrint és kattintson rá.
This window was cut with a diamond. A clean, discreet piece of work. This is where the necklace was. See how tiny the hole is, and not one fingerprint upon the window. Az ikon zöld. Ja igen, kérem az is a Sherlock Holmes baloldali ablakhoz. 2 nyom ikont kell egy időig látnia. Ja igen, igen. Többször lépés, ezt kell megnyomni a tárgyak között, kurzorra váltogathatunk, ehhez használjuk ezt. Ezt! WASD. Most nézze meg mindkét nyomot. Nyomom. A mark undoubtedly made by a diamond. Someone tried to cut the glass, but he was interrupted. Therefore, the thief tried to escape through the window. Na jó, de akkor hogy menekült el, ha be volt az ajtó. Na, ott maradsz. All the windows are locked. They've not been forced. Ott látni fogja a kézikont a nagyítón. Gondoló. Ja, gondoló. Aha, föl tudok valamit. Ja, ezt föl tudom venni? A nagyító. Kitől kaptad a nagyító? A nagyító. Haha, ja. Szarvic. Kattintson jobb egérgombbal. Játék bennete aktiváltja lehetárból egérgörgő segítségével. De mondjuk itt tárgyakat kell használni, mondjuk ez nem rossz. Ezek nem tudom mik. Mindegy, majd ezeket megnézzük. Bicska! Hát, ha megéhezne a Sherlock Holmes, akkor is tudunk kenyeret vajazni. Jó. És mit? Ja, hogy... Ja. Zongora mellett kották hevernek a vadon aktiválni, az egy tárgyat, kiválasztom azt a lehetárban. Ha az egérgörgőt görgeti, használni a zongora melletti. Ja, egérgörgő. Zongora melletti. Igen. Kicsit másabb, mondjuk ez még elég is statikus a mozgásra, de mindegy. Kottát keressen nyomokat. Hát ott le van zabálva. Ja? Aha, hamis. Ott hamis, az... ja. Ez a fűre... These sooty prints were left by a tiny hand. I don't understand why these music scores are covered with soot. Még kell? Nem, az... Nekem nem kell. Jaj. Hű, de na, micsoda futás. Aktiváltja a 6. érzék... Na, ez az. These documents are not very interesting, even though they're addressed to the Minister of Maritime Affairs. The Marquis himself. Igen, de nem azt, ott, ja, hogy, aha. Azt, úgy. A candle. It must have fallen from the chandelier. Tehát a lámpán keresztül menekült el a kiskezű ember. Hát törpék voltak. De most az F az... Most honnan tudom, hogy... Így folyamatosan kell nyomni? Vagy milyen fasz kell csinálni? Ja? Hopp, valami csilinget. Not very well kept, this aquarium. I can see a dead fish floating on the surface. Hát... etetni kéne a halat, ugye? Na, megyünk. Hopp, aha. Ott találjuk a márkinét. This draft screen makes an ideal hiding place. As the theft was committed at night, I conclude that the thief hid himself behind the draft screen and waited until he was alone in the room. Hát de akkor is valahogy bejutott, tehát akkor is... Strange. There aren't any prints. Yet I'm sure that the thief hid here. Hát nem olyan biztos mondjuk, de mindegy, hát ő kurva okos. Ugye, Holmes? Kicsit fura az irányítása. When the servants arrived at the door, having been alerted by the bell, they saw evidence of the theft and the fire, but they didn't see the thief. This door is very hard to force. The Marquis is the only person to have the key. The thief could not get out through here until eventually, when the door was opened by the servants. Akkor kimászott a kéményen, de akkor megégett. Jó, ez... Jó, Jézusom, hát itt mennyi nyom van. The fire started here, just beneath the bell pull.
Whoever pulled the cord would have had his feet in the fire, unless it was pulled before the fire started. Most ezt nem értettem amúgy, de mindegy. Tehát a lábával kellett meghúzni, vagy mi van? Így. Strange. There are some objects here that have been knocked over. Mi a szar? Heading towards his chosen escape route, probably the window, the thief knocked over the stool, which then caught fire. But why didn't he try to put the fire out at once? Ah, Mr. Holmes. You're already here. Good morning, Inspector. You've arrived just in time. Scotland Yard arrives like the Ja, ez most nem a Lestrade még, aha. Ah, but I know that satisfied expression, Mr. Holmes. Have you already solved the case? Azt mondja, hogy meg, de én nem tudom, We have retraced the thief's rather unusual footsteps. He is a true acrobat. But what I cannot understand is that when the servants entered the room, there was no one to be seen. Igen. An acrobat, perhaps, but an Valahol invisible megszakadt one? mégis. I do not think so. The only explanation is that the thief escaped before the servants arrived. I don't know how, but there is no other way. Half a point for the doctor, nil for the inspector. I am pleased to see that you find the situation amusing, Mr. Holmes. Very well then, explain. Dr. Watson was correct when he mentioned acrobatics, but he is mistaken about the nature of the acrobat. As for you, Baines, you're quite incorrect, as the thief was in the room when the servants entered. Explain, for heaven's sake, Mr. Holmes. Watson, how could a thief be missed in the middle of 8 men? I don't know. Because he is very small? Stop teasing us, Holmes. Exactly, because he is small. Small and remarkably agile. You're thinking of a monkey? And a trained monkey at that, without a doubt. A Leontopithecus rosalia from Central America. Ja, hogy aha, tehát a Leontropicus profília. Egyértelmű a nyomokból, én is arra következtettem, hogy... several hours, calmly awaiting the signal from his master. Once night had fallen and the room was empty, a high-frequency whistle alerted the monkey that it was time to begin the procedure for which he had been trained. Hát ez könnyű nyomozás volt. His hiding place, Igen, and igen. used the point of a diamond to open the glass cabinet and steal the necklace. He headed across to the window by the chimney, but knocked over the stool, which in turn knocked aside the fire guard and started the fire. The frightened monkey jumped from the chimney by swinging from the bell pull, thus alerting the house servants. He then went to the window and began to use his diamond to cut a hole, but was interrupted by the staff trying to gain entry via the door, and he panicked again. He ran across the piano, scattering the music scores onto the floor, before hiding inside the chandelier, knocking over a candle. Igen. Finally, the servants and the Marquis entered the room, leaving the door open while they put out the fire. It was during the confusion that our agile little thief made his escape through the doorway. Beszarás. Ja, mert hát amíg a tüzet oltották, ugye addig A brilliant explanation. Bravo, Holmes. And the necklace? I can see it from here, my friends. It's right in front of us. We have searched the room from top to bottom, Holmes. How were we unable to find it? Because we paid insufficient attention to the only victim of this affair. What victim? No one is dead? Yes, Watson. A poor goldfish whose destiny was to die, crushed by one of the most precious csóri aranyhal, pont ráesik egy nyaklánc. The aquarium is just beneath the chandelier. I understand. The little monkey had likely hung the necklace around its neck and lost it when he leapt from the chandelier. The jewels fell into the aquarium, where they remain now. Az akójába belenyúl... Ott van. Ott van. Hát ez easy. Ilyen lesz az egész játék, mert akkor ez jó. Just a little wet. Mr. Holmes. Mr. Holmes. Na jó, de ki volt vajon? Hát fölkeressük akkor a cirkusz, gondolom, tehát ezzel nem ért véget a nyomozás. Tuti. No, I recognize it. I have spent many hours admiring it, you know.
Good. I will return it to its box, and... Kicsit fura, hogy A bag lenyalt has just hajban. been held up. You must follow me at once. Orders of Scotland Yard. What times? Sirs, duty calls. My regards, Marquis. And well done again, Mr. Holmes. There, the necklace is in its box. We've lost enough time here. Let's go home, Watson. Ah, very well, as you wish. A good day to you, Marquis. Én mondjuk With pleasure, kinyomoznám azt, hogy And once again, mert valaki betanította a majomat, és el akarta lopatni az ékszert. Tehát mondjuk itt mondjuk nem zárul le az ügy szerintem, de mindegy. Hát mindegy, megvan a nyaklánc, akkor majd max még egyszer próbálkozik a majom. This morning's newspaper. Holmes, have you read this article about you? No, Watson, not yet, and I won't have time to. Read it before you leave. It's outrageous. If you insist. Na, mit a blikket elolvassuk, valami hazugságot írtak rólunk megint. Igen, mit, hogy? Ja, mi? Hogy kell kijelölni, bazd meg? Ja, azt, aha. Hírlap. Sehhoz. Meghívott a nyilvános kudarc. Jó, az van, hogy az. Igen. Hogy tudok lapozni? Ja. Igen. Ó, bazd meg. Volt Newcastle hercegével, igen. Így aztán felteszem a következő egyszerű kérdést. Nem kellene elfogadatlanul megkérdeznünk önmagunktól, hogy a nyakláncot egyszerűen és szándékosan nem más cserélte ki egy hamisra, mint maga Mr. Holmes. Ó, bazd meg, engem gyanúsítanak. Kedves olvasóim, hogy a kérdés durvasága minden előítélet nélkül bizonyosan sokkolhat önök közül egyeseket. Nem szabad, hogy gondolataink a titulképességünket összezavarja az a tisztelet, amely mindannyian osztozunk híres detektív kapcsán. Nem ez az első alkalom, hogy a Globe Explorer kifejezte fenntartásait. Ki a tököm ez a Globe? Ja, ez az újság. Jó, oké. Francia Arsène Lupin menekülése kapcsán, aki azt mondta, örömét lehet abban, hogy most kérje. Sértő ellenőrség, ja, lábadozó lősztrét felügyelőt. Ja, értem. Tehát akkor van már lősztrét, csak ő most lábadozik. Biztos sielni volt. És aki olyan kevés... Mi van? Hát de a fickó mondta, hogy igen, hogy felismeri. Antasd ez az ügyhöz, vagy ez csak egy egyszerű csalási ügy? Ó, Farley, a kurva, már hogy... Na, mi fogjuk vissza magunkat, mert majd ezt mindjárt megcáfoljuk. Számadosan elismerték. Jó. Ez micsoda? Egy fél perc türelmet kérek.
Itt vagyok, csak föl kell állnom, mert bevágott a... Tudjátok, néha így az ülés közben így fölcsúszik az alsónadrág, és vagy a boxer, és érzékeny pontot kezd el így olyan furán vágni, mondjuk így. Na, jó, ezt láttuk, igen, ez mi? Ez valami nem elérhető. Ez mi? Ja, ez valami... Ja, hogy ez egy... Ja, értem. Jó, hogy itt ilyen díjakat tudunk... Ja, értem, oké. Prince Woodville, French culinary expert and bagpipe player, might be our next king. That's not so shocking, my dear fellow. You know exactly to which article I'm referring, Holmes. How can Farley dare to tarnish your reputation like that? You know, Watson, that wherever glory walks, jealousy is bound to follow. As for the forgery of the necklace, I suspect that we shall soon be enlightened in this regard. Come in, Inspector Baines, the door's open. Ah, Mr. Holmes. How did you know I was here? You are one of our rare visitors who avoids the second-to-last step of the stairs, which creaks dreadfully. And if I add the clinking of the handcuffs at your belt... Nagyon intelligens ez a Sherlock Holmes, tehát lenyűgöző. Have you read that rag? Inspector, I assume that you have the fake necklace with you. It's why you're here. Your superiors would like me to examine it. Indeed. They would like you to confirm or deny putting this fake in the box. Can't that wait? I must go to the house of Lord Peregrine Maitland, the Bishop of Knightsbridge. Most mi nyaklánc? Indeed. They would... Can't that wait? Inspector, can you explain this slander? Has the necklace of the Samoas really been replaced by a fake? I don't know how the reporter got hold of the information, but it's true. About the necklace, of course. I wouldn't permit myself to question the integrity and honesty of Mr. Holmes. The necklace is a forgery? Impossible! I saw the Marquis authenticated before my very eyes, before Holmes returned it to its place. Mr. Holmes, the Marquis believes Osmond Farley's theory. I shouldn't be surprised if the reporter isn't behind all this slander about you. He's a freelancer, well known for his explosive and subjective articles. In any case, the Marquis assures us that you were the last person to have the necklace in your hands. Let's return to the Marquis's house, Holmes. I'm sure that we'll have no trouble in taking apart this theory. It is unnecessary. Such allegations collapse on their own, like one of Mrs. Hudson's soufflés. Let us leave the police to solve this problem and turn our attention to the matters in hand. De rendőrség tökket lenő, nem tudja, mindegy. Nem tudják megoldani. And the Marchioness? She is beside herself. Without the necklace, her marriage is compromised. It is the principal item of the young woman's dowry. What a lovely marriage. Holmes, forgive me for insisting, but don't you want to examine the fake jewelry? Watson, I have an appointment, and it's out of the question that I arrive late. It will only take you a couple of minutes. You really must quell the suspicions put forward in this appalling article. If you will allow me, Inspector? Be my guest. Very well. Most miért nézem innen? Hol van a... Add ide. What do you think, Holmes? Ja? Hol van a nyaklánc? Itt van? Hol van? Itt nincs. What should we do next, Holmes? Hát add ide a... Ez hülye. What do you think, Holmes? Azt gondolom, hogy add ide a... Jó. What do you think, Holmes? Hol van a... Hát inventory? Nem. Hát ezt nem értem. De azt tudunk így is játszani? Ez kurva jó. Mondjuk annyira nem érdekel. Na. De ja, ott van. Ja, ott van a gyém. Ja, hogy lerakta oda. Ó, bazd meg. Nem.
Hamis. Hogy? Ja, hogy? This pearl is a different color. These 3 pearls are of poor quality. This pearl is too small. It is not in its place here. Too many defects. This necklace is a fake. This is nothing but a vulgar copy, and at a glance it would appear that the forger has intended for it to be seen as such. How could we have been fooled by such a blatant imitation? I don't understand. Yes, how is it possible? Holmes, do you have a theory about this? I have absolutely no idea. You insisted that I examine the necklace, and I have done so. Now it is important that I keep my appointment. I'm sure Inspector... A jó nyomozó majd felderíti. A jó nyomozó. Holmes. You may accompany me, Watson, if you care to do so. Goodbye, gentlemen. I'll keep you informed as to my inquiries. Goodbye, Inspector. You mentioned a bishop, didn't you? Are we going to his home? Yes, the Bishop of Knightsbridge. I put his address on our map of London on my desk. Would you get it for me, please? All right, Holmes. Nem mondod. Fussá, úgy? Fű, de lassan nyitja ki ez azt a kurva. Hol az asztal? Ami tér ki? Ott. Az asztal? Nem. De. This bust was used to fool Colonel Moran during the case of the... Igen. Hát, de valami térképről hadová... Ja, asztal, nem? Hú, de bonyolultan lehet ezt... Bazd meg. Hát, ez nem itt van. Hol van a térkép? Mit mondott? Ami asztalon. Milyen asztalon van? Az nem az. Itt. Ja, ja. I have found your map. Fú, megtalálta a térképet. Hogy az a ja, értem. Aha. Tök gyorsan betöltődik, mondjuk ez egy tök nagy előny, hogy nem megy még a kocsiba a lötyögés, zörgés. Already? How did you know? May we see the Bishop of Knightsbridge? Yes. Yes, of course. But come in. Bocsánat. What has happened, Reverend? What? I don't know. It was last night, I think. I only just arrived, and I have made this macabre discovery. My God, how horrible. I haven't called anyone. How did you know that? Mi? Holmes, look! The bishop, appallingly mutilated. How dreadful. Azt a kurva. And killed. He was such a good man. How could anyone be so brutal? 18-as karikart, tehát ez magas besorolás, úgyhogy de kiírta a Twitch is, elvileg. Fú, bazd meg. They were evidently unworthy children, Reverend. Now do please try to calm yourself and focus, because we will need your assistance. Do you have any idea as to the motive behind this? I haven't had time to do an inventory, but nothing appears to have been stolen. And anyway, his excellency is nothing of great value. I don't know what else I can tell you. Note this down, please, Doctor. Doctor? But you aren't the police? No, Reverend. I am Sherlock Holmes, and this is Dr. Watson. We are here at the request of the bishop. In that case, I must ask you to leave, and not to touch anything. I must get in touch with the authorities without further delay. Reverend, when the inspectors of Scotland Yard find themselves at a dead end, which they quite often do, I assure you, then they turn to me for help. If you will allow us to continue our investigation, then you shall have the answers to all of your questions. Out of the question! I don't even know you! I'm going to call the police, whether you like it or not. It would be better for everyone, Reverend, if you kept your temper. Watson, are you taking notes? This affair promises to be a complex one. Therefore, we must not overlook the slightest detail. Yes, Holmes. I am keeping a meticulous set of notes. I have created a very clever deduction board. One thing we can be sure of at the moment is that this crime was not for gain. The Reverend has informed us that nothing valuable was stolen,
And indeed, it bepéntek would seem that the el, bishop de... had nothing of any worth to take. Igen, hála a jó Istennek, mondjuk elfáradtam, mert a munka után volt ugye az e-sport egyes szülinap. Azt azon egész sokáig voltam, nemrég értem haza, és még baszakodtam ennek a játéknak az elindításával, mert persze nem volt annyira egyszerű, mert egy 2012-es játék, ami mondjuk elvileg nem kéne gondot okozzon, csak a... mi ez a... az Nvidia Physics nevű applikáció hiányzott, ugye nyilvánvalóan, hiszen AMD konfigon van, tehát miért lenne fel Nvidia. És ez így ilyen hosszas fórum böngészés után derült igazából ki, hogy pontosan melyiket kell felrakni, meg azon belül is van kétféle Nvidia Physics, tehát van valami legacy, nem tudom mi driver, meg van a szoftver. Úgyhogy, na mindegy, elment még egy csomó idő, hogy ezt így el tudjam indítani, tehát egyáltalán a játék elinduljon. Hál' Istennek így utolsó utáni szalmaszába kapaszkodva, hogy végül próbálgattam, aztán tényleg az utolsó try, amikor mondtam, hogy jó, most ha ez nem fog menni, akkor lesz valami, és akkor lesz valami, mit tudom én, Cségó, vagy valamilyen más stream. De végül is elindult, hál' Istennek, úgyhogy... mondjam. Így ennyi? Ja, hogy mindegy, jó, kilép. Ja, ez a dedukció. Na, hát igen, ilyen könyvben jegyzetelünk, tehát ez nem úgy van, mint ahogy a korábban megismert játékokban, de lényegében ugyanaz, most tök mindegy, hogy könyvben jegyzetel, vagy a kis ilyen kis összeköthető, ilyen nem tudom, ilyen elektromágneses, statikus, akármilyen szálak. Ó, automatikus mentés, nagyon jó. Jó, rohadt sok van nyomban. There is blood on this paperweight. Bazd meg. A bottle of whiskey. I can make out fingerprints stained with blood and dirt. Hát ez eddig nem biztató. A broken phial and blood near the neck. What a strange smell. Chemical components, I think. No, dedukció. Hát nem törött üveggel, nem? This stove is filled to overflowing. Ez nem tudom, az mit jelent, mindegy. Ó, bassz meg. Az komoly. Az mit jelent? Hatodik érzék? Ja, F-et kell nyomni. Tehát most... Ja, hogy ez így His meg... chest has been lacerated, I would say, with a very sharp and fine blade. Hát szerintem az üveggel, nem? You can see by his expression that he suffered terribly. Ja. His mouth is covered in blood, and I can make out strips of skin between his teeth. Fú, bazd meg, ez nagyon ez brutál. Gusztustalan. Más nincs? Mi van még? Leltár. Ezt tudom használni a... He? Mit tudok még valamit csinálni? Valamit még kéne, nem? De nincs más. His chest has been Ami valami. De a füle nem. You can see by His mouth is... Hát én mást itt nem látok ezen a képen. Most ebből... Még gondolom, ebből ki lehet lépni, nem? Ja, hogy... Aha. Ja, hogy értem. Aha.
Bazd meg, azt a kurva The fingers have been crushed and violently struck. Ezt nem összezúzták. His forearms have been ripped. Pieces of skin have been torn off. What do you think, Watson? I'd say that he was eaten alive. Yet I've noticed a curious degeneration of the skin tissue around the wounds. My dear friend, everything points to this man having gnawed at his own forearms. That's unbelievable, Holmes. Tehát valamit lehet, hogy megítottak vele, amitől olyan állapotba került, hogy... The fingers have been crushed and violently struck. Igen. Fú, bassz. His stomach is covered in scratches. Quite evidently, they weren't made recently. So, these wounds were not made by his murderers. Hát ő saját magát ölte meg gondolom valamit kapott, valamilyen szert. A piece of rope that was used to tie up that poor man. Jó. Mi volt? Mi? Volt valami csingilingi, de mi? Hol? Mi? Az már zöld. Zöld. Jó, elvileg. De nézzük a dedukciót. Igen. These burns are terrible. De érted egy püspököt, bazd, de hogy? Egyházi szemét, ez nagyon kemény. A finger. Apparently it doesn't belong to the Bishop of Knightsbridge. How dreadful. This poor man was tied just below the knees. To stop him from walking, certainly, but mostly to free his feet. His feet have been burned. Igen. My first impression is that he wears a size 9 shoe. You? But what does it matter? Igen, mondjuk ez az én első kérdésem. God, Holmes, this man was horribly tortured. Na mit tudunk még? Kínzás. Hát nem mondod, brutálisan megkínzott, tényleg. Mekkora következtetések. Aha, azt még ott fölvesz. Az mi? Az ott mi? Ezt föl kéne venni. Ja, nem tudom. Jó. Jó, más elveg nincs. Az ott megvan. Tehát a fickó az megvan. Megvan minden. Something is missing here. Oh, yes? And what might that be? His shoes. Watson, his shoes are missing. Keressük meg a cipőjét! A broken bottle of whiskey. However, the Bishop of Knightsbridge was known for his sobriety. It would seem that the brutes who tortured the bishop to death were intoxicated with alcohol. Hát lehet, akkor... nem tudom. Ő piált volna valakivel? Mi a fasz? Van egy csomó minden. The picture of Peregrine Maitland, commander of the infantry brigade of Her Majesty's Guards at Waterloo. The Bishop of Knightsbridge has the same name as his ancestor, an illustrious family. Na, logikai ez mi? Ja? Impossible to open it. Ja. I need something. Ja, valamire... Hát de várjál, hát van izém. Ja, nincs izém. Reverend, I'm missing something, an implement with which to open this chest. Could you tell me where to find it? No! Go to the devil! What are you afraid of, Reverend? What is inside the chest? I'm not afraid of anything. In fact, I do have the necessary implements, but if I have to give them to anyone, it will be to a representative of the law and no one Hát else. akkor tudja, hogy mi van benne.
Ja, láda. Ja, hiány. Igen. Igen. Ike. Nem megyünk ki, várjál. Volt még itt nyom. A whip? No, it is a discipline for self-flagellation. It's a cilice designed to bruise the person wearing it. The bishop wore it as repentance. A Da Vinci This Code is very ugyanez volt. pious man must have had the habit of mortifying his flesh as a means of repentance. Hát gondolom, most mindegy, most legyen, oké. Nem tudom, hogy ez a... eddig... ez jó következtetése. Itt voltunk. Hopp, ott van valami. Vér. A surgical scalpel covered in blood. There isn't any doubt. The wounds on the bishop were administered with this scalpel. Hát nem az üveggel. Akkor viszont nem az üveggel. What should we do next? What do you think? Nem what do you think, hanem... Watch where you're putting your feet, Watson. Have you noticed these prints upon the ground? Well, yes, those muddy marks. See here, Watson. Footprints can often provide more vital information than the very best of informants. Yes, if you know how to make them talk, that is. It's child's play, Watson. We will begin by excluding the contaminating prints, which are yours and mine from where we came in, and those of our dear reverend who was so impatient to call the Ennyire police. kérdezte a rendőrséget. Mi az első kérdés, ez mi? Ja, hány bűnöző volt? Második. Mindenben fél lábon hagyta el a izét. Hűha. I need something. Mire? Ja? A fragment of stone. Peculiar. Well-worn shoes with an odd pattern on the soles. Hobnail boots like those worn by labourers. Hobnail boots like those worn by labourers. Hobnail boots like those worn by labourers. Ez akkor ugyanaz. Ez ugyanaz. Tehát ez ugyanaz, ez ehhez tartozik. És ez meg két különböző. Hobnail boots. Hobnail boots. This print came from an expensive pair of shoes, and it seems recent. It is not a labourer's shoe. Size 9. Csak az lesz a püspöké, gondolom. Size 9.5. Akkor nem. Nothing of interest here. Size 9. De nem, mert ennek a mintázata ilyen, vannak ilyen pöttyök itt a szélén. Size 9.5. Akkor ez ehhez való. Size 9. Ez ehhez való. De így szembeállnak egymással a lábai, vagy mi a fasz? Ezt nem értem. Size 9. Ez is 9-es. Tehát szerintem ez 3. Perfect. We now know that there were 3 crooks. That's not right. Start again.
Egyik ember, másik cipő. Strange but true. One of the crooks was wearing a different pair of shoes when he left here. De mi Therefore, we összekeverték a have nagy three men sietségben, who vagy came mi? in and left again. But one of them was wearing a different pair of shoes from the ones which he came in with. So, all we have to do is look for a workman who likes Italian shoes. Hát még olasz cipőre nyilván elloptam volna én is, hogyha gondolom nem azért jöttek, de cipő. Mit tudom én, most visszajött, vagy mi a fasz? Hát honnan tudjam? Kéne tudnom? Pont Bugatti cipő. Nem, mit tudom, eldobták. De hát, hogy eldobták, nem? Hát fasz tudja, nem tudom. Mindegy. Igen. Te még mindig nem vagy izé? Menj a picsába. Jó, semmi gond. Nem gond. Nyugi. This door has not been forced. Where does it lead, Reverend? Nem fog To His elszállni. Excellency's room. There is just a mattress and a stool. Hát ebből szerény körülmények között élt, mondjuk nem nagy jó, hát nyilván. The bishop's Szerzetesek. bedroom. It is very austere. Ja. Nothing in particular here. Semmi, te nincs itt semmi. Ó, de. It is impossible to get out. Aha. Hát ez tényleg szerény, nem mondom. Nem venném ki. Hát ha nem adjad, akkor mit, akkor ki kell I menni? cannot leave now. Hát de... Nincs más ezért. Azt megvizsgáltam. This metal rod is for fastening the chilies. Nem bazd meg, nem láttam ott semmit. Jó, akkor másik nincs, ugye? Fémrúddal mit lehet csinálni? Ott várj, ott is van valami. Nem? Van fémrúdam. Nincs. I am missing some information. De ezt így tudom használni? Impossible to open it. Ja, nem. Mi van még? Ott minden megvan. Ott is megvan minden. Ez What should we do next, Holmes? Nem tudom, mi a következő lépés, fingom nincs. Menjünk be. Ja. Closed. The veranda door hasn't been forced. Strange. Reverend, might I have the key? No! You have no authority here. Let me call the police. Perhaps we should listen to him, Holmes. Perhaps you should let me get on with this, Watson. Van izém, dedukcióm, igen. Veranda. Nem kutattam ilyet. Mit? Honnan tudjam, hogy nem tudom, gyilkos, kimondottan kerestek valamit. De gondolom ezeket majd később kell csak levonni, ez, nem tudom. Jó, lopni akartak, most mit? Jó, legyen az. Closed. Most már akkor elmehetünk? You have no right to search here. I cannot leave now. De akkor mi a fasz? Itt voltam, ja, piano, ott nem semmi. Hát mit tudok még csinálni?